Húha! Zombik. Katonák. El kellene jutnom oda a hegyre. Ez már jön. Akkor próbáljuk meg helikopterrel. Na vajon beindul-e? Azt mondja, hogy hogy repülj. Space Hotel. Na szóval visszaszállok egy kicsit. Mutatok még valamit. De be már nem. Akkor a helikopterünk ott van a levegőben, és többet az életbe be nem szállunk. Se semmi. Lehet rohangászni békésen. És hiába kezdjük újra. Ott fönt van valahol a helikopterünk. Tehát erre figyelni kell.
Maga az egész így néz ki, hogy lerakunk egy ilyen helikopter aljat, kiválasztjuk a helikoptert, a viselkedését, ami ugye lényeges, hogy legyen mindig aktív, legyen poligon, és a fizika legyen bekapcsolva. Ezek fontosak. Itt tudunk dolgokat beállítani. Ki lehet választani, mi legyen helikopter, repülőgép, vagy jármű. Egyelőre még csak ezt az egyet próbáltam ki. Itt, hogy milyen messze vagyunk, amikor leszállunk, a kiírt üzenet, az egyes üzenet, kettes üzenet, hármas, és itt lehet beállítani, hogy hol legyünk a járművön belül, hol helyezkedjünk el, maximális sebesség, ilyeneket, ezt mindenkinek ki kell tapasztalnia, de már az is rendkívüli dolog, hogy ilyeneket lehet vele csinálni.